Paksi Autó és Motorsport Egyesület Motocross szakosztálya megtartotta az ország idei első nagyszabású nemzetközi versenyét. A 110 nevezőt regisztráltunk gépátvételnél. A gyerekkortól, a 4 éves kortól ugye 50 köbcentivel, 65-tel, 85, 105 és 250-es kategóriákban indultak. A legnépesebb csoport az a 105-250, az a felnőtt kategória. A paksi pálya elég erős, hiszen az ügyességet és az erőlétet követelő szakaszok egyaránt megtalálhatóak. Természetesen vannak olyan versenyzők, akik a csúszós, nehéz pályákat és a sok ugratót kifejezetten szeretik. Jó, elkaptam a startot, elsőnek jöttem ki itt az első fordulóba, és így próbáltam növelni az előnyömet, amit csináltam az első körbe, és hát majdnem egy perces előnnyel nyertem a futamot. Az elején szabad edzésen nagy jár volt, nehéz volt. Aztán a futamoknál első futamban úgy jó volt, ugratók is minden. Második futamban meg már nagyok elég mély nyomokat kiálltak, aztán kisebb motorra nehéz volt benne menni. Nekem jó volt, és nehéz volt az elején a szabad edzésen, mert csúszós volt a pálya. És most a végére már jobb lett, hogy a nagyok felszántották. A paksi házigazda csapat nagyon erős, ami nem csak a hazai pálya ismeretének köszönhető. A csapat legjobbja Németh Kornél kategóriájában fölényes győzelmet aratott. Jó, a motorom nagyon jó fel van készítve, az Suzuki, amivel megyek. Most teszteljük az új teleszkópokat. Én is úgy érzem, hogy nagyon jó felkészülést csináltam ebbe az évbe. És mondtam, a start is nagyon jól sikerült, és ez nagyon sokat számít, hogy az ember nem küzdött a mezőnynek a hátsó felén, és akkor úgy küzdi magát föl előre, hanem rögtön tudja csinálni a saját tempóját. Minden fiatal és felnőtt motoros gőzerővel készül az idény további versenyeire. Sokak külföldön is megmérettetik magukat. Lesz 16 világbajnoki futamom, ami jövő héten kezdődik az első, és akkor onnan végig minden héten lesznek futamok. Jövő héten VB, utána német bajnok, és akkor ezek így váltakoznak. Tehát VB német bajnok, VB német bajnok. Mit szeretné mindenképp megnyerni? Mindent. Minél jobb eredményt szeretnék elérni. Relatív, hát egy világbajnoki mezőnybe. Tavaly volt egy-két hatodik helyem, tehát vannak esélyeim szerintem, hogy föl tudok egy-kétszer állni a dobogóra. Voltam Közép-Európa bajnok, kétszer magyar bajnok is. 6 éve motorozom. És mik a terveid? Nem szeretnék világbajnokságra kijutni, idén meg az Európa bajnokság, meg a német bajnokság. Következő az USA bányán lesz, és meg szeretném nyerni. A verseny során akadt néhány meghibásodás is, de egy rutinos versenyzőt még ezek sem tarthatnak vissza. Ahogy bementünk arra a géphez, akkor vettem észre, hogy nincs ott a váltó. Nagyon rossz volt, és a kanyarokba kuplunggal kellett kuplunggal. A szervezők a kilátogatók számára készültek még egy plusz meglepetéssel. Egy a sportágban igazi ínyenségnek számító motorral. Erre a versenyünkre nagy szerencsére K.T. Pétertől kölcsön kaptuk a 2007-ben a Párizs-Dakár versenyen indult motorját. Ez egy KTM motor, 660 köbcentis, direkt a KTM erre a versenyre fejlesztette ki, ez egy speciális sivatagi terepmotor. Ami érdekessége van, rendkívül nagy tankkal rendelkezik, két tankja van neki, illetve hát ugye sivatagban nincsen 50 kilométerenként benzinkút, ezért hátulra is tettek két póttankot, ezzel ugye megkönnyítve az, hogy ne maradjon ott a versenyző. Ami még érdekessége és egy újítás ezeknél a Dakar motoroknál, hogy tettek rá egy GPS-es jelzőt, ami ez a rögzítő alatt van. Ez egy műholdas vevő, hogyha valami baleset éri a motorost, akkor ezzel hely meghatározással egyből komoly segítséget tudnak nyújtani a versenyzőknek. Nem hagyományos a motor, egy üzemóra számlálóval, egy itinerrel, ez alapján tájékozódnak. Itt nincsen GPS, ami mutatja nekik és bemondja, hogy most balra, most jobbra, mint a mai modern új autóknál. Itt teljesen ilyen egyszerű analóg módszerrel tud a versenyző tájékozódni. A verseny végeredményei a következőképpen alakultak. A 125 köbcentis kategóriában Markus Eriksen, 250 köbcentinél Johannes Altmann, 65 köbcentis kategóriás junior kupánál Frégel Márk,
52 centis junior kupa kategóriában Tompa Robert Krisztián, 85 köbcentinél Weiss Márk, 125 köbcentis köztársasági kupa kategóriában Tomás Simkó, végül 250 köbcentis kategóriában Nirmet Kornél lett az első helyezett.